Gyere te is tollasozni! Első. Egészség. A tollaslabda a világ leggyorsabb ütősportja, mely gyorsaságot, rugalmasságot és éberséget kíván a játékosoktól. A futás, az ugrás és a gyors irányváltoztatások a teljes testet igénybe veszik és edzésben tartják. Második. Mozgásfejlesztés. A tollaslabda jó hatással van a mozgásfejlesztésre. A játék sebességéből fakadóan fürgeségre, szélsebes reflexekre és a test összehangolt koordinációjára van szükség. 3. Biztonság. Biztonságos sport, nincs ütés, lögdösödés, a játékosok nem kerülnek direkt kontaktusba egymással. Ez jelentősen csökkenti a balesetek és a sérülések lehetőségét. 4. Világszínvonalú pálya. A Multi-Alarm ESE tollaslabda csarnoka Magyarországon egyedülállóan világszínvonalú pályával, profi körülményekkel és a sportág legjobbjaival várja a fiatal tehetségeket. A játék nem igényel komoly anyagi ráfordítást, gyermekének mindössze egy tollasütőre és egy tollaslabdára lesz szüksége. 5. Edzők. Az Egyesület szakmai stábját Gregor McQueen nemzetközileg elismert skót vezetőedző, Tóth Henrik örökös magyar bajnok tollaslabdázó és Bukovicki Bianca utánpótlás edző alkotják. A Multi-Alarm ESE kiemelt figyelmet fordít az utánpótlás nevelésére, a színvonalas alapozó képzésektől kezdve egészen a nemzetközi szintű versenyekig. Kiváló sportolóink számos hazai és nemzetközi díjat elnyertek már, mind felnőtt, mind utánpótlás szinten. Látogass el hozzánk és tedd magad próbára edzéseink egyikén!